Több szezon futották le tavaly a félmaratoni távot Salgótarjánban, a Kadlót Zoltán hazai csúcstartó nevével fémjelzett verseny során. Idén harmadik alkalommal invitálják a futás szerelmeseit a Kadlót félmaratonra, mely június 5-én, pünköst hétfőn 9 órakor kezdődik, az Uzoni Péter gimnáziumnál kialakított versenyközpontban. A korábbi évekhez képest több változást is bevezettek a szervezők, így idén nincs nevezési díj, azonban lehetőség nyílik a jótékonyságra. Célunk elsősorban egy támogatás és egy olyan közösségi program létrehozása, ami a helyi lakókat, Salgótarján lakosságát szólítaná meg elsősorban. Az egész rendezvénynek a fő célja, és arra lenne kihegyezve az egész, hogy a Mátraszalai Gyermekotthonnak a lakóit támogatnánk. Egy önkéntes akció során voltunk kint a Mátraszalai Gyerekotthonban falat festeni, amit egy helyi civil szervezet, a Sakkozzuk ki kezdeményezett, és ott ültünk le a gyerekekkel beszélgetni, ebédelni, illetve a nevelőkkel is beszélgettünk, és láttuk azokat a körülményeket, amik között a gyerekek tanulnak, élnek nap mint nap. És akkor úgy voltunk vele, hogy megvan ez az a hely, ahova bármennyi pénzt el tudunk költeni, hogyha úgy jönnek a résztvevők, hogy több pénzt állnak erre, akkor nagyon nagy dolgokat meg lehet ott javítani, tehát nagyon-nagyon sokat lehet segíteni, ha pedig kevesebb összeg jön össze, abból is nagyon-nagyon nagy változást lehet ott elérni. A verseny tekintetében több dolog változatlan maradt, így amatőr és profi sportolókat egyaránt várnak a közösségi megmozdulásra. Az első évben már közel 500-an voltak, a második évben már emelkedett ez a létszám, és úgy gondoljuk, hogy idén már még több emberre számíthatunk, akár 6-700 emberre is, és úgy gondoljuk, hogy ez mindenféleképpen Salgótarjának egy közösségépítő erejét is mutatja, így az embereknek az összefogását. Egyaránt szól amatőröknek, illetve profiknak is. A profik is megmérkőzhetnek egymással, illetve ez egy jó felkészülési pont lehet számukra a nyári versenyekre, illetve az amatőröknek is, akik a mozgást szeretik, azoknak is teljes mértékben biztosítja azt a családi hangulatot és környezetet, illetve a sportnak a szeretetét és élvezetét. A futás az Uzoni Péter gimnázium és általános iskolából indulnak ki, ez a Nagymező út 5 per A-ban található meg, onnan lenne a rajt, és a cél is ott fog beérkezni. Ez Beszterce irányába fog elindulni a futás, egészen a bicikli úton végig. Besztercénél tenne egy kerülőt a Tóstrandnál, és úgy érkezne vissza az Uzoni Péter gimnáziumhoz. Ez pontosan 21 kilométer, de ezen kívül van 5 és 10 kilométeres táv, és lehet váltóban is indulni. 4 fős csapatokra számítunk, akik 21 kilométeren is megmérkőzhetnek. Paplaci keresett meg legelőször ezzel a versenyen kapcsolatban, és hát az apropója az volt, hogy én vagyok ennek a tábnak az országos csúcstartója, és hogy kicsit megismernek az emberek jobban, mert sokan nem tudták ezt még itt a városban sem, hogy itt van egy csúcstartó. Volt egy Mecser Lajos, aki 5000 méteres csúcsot tartott, aztán rólam úgy igazából nem is tudtak az emberek, mert ez úgy háttérbe szorult mindig. Maga a verseny, nekem az első verseny az jól sikerült, ott sikerült nyernem, a másodikon már ott sérülten indultam, úgyhogy ott csak jégkot szoktam a távot. Maga a verseny mind a kettő nagyon tetszett, mert mégiscsak ismerősök között voltam, meg így helyi futók, mindenki itt volt, aki számított, úgyhogy tetszett mind a két verseny. Nekem a futás jelentett mindent eddig az életemben, mert nekem mindent, az egész életem a futás körül mozgott, a mozgás, a sport, az aktív sportolás, úgymond aktív sportolás után az edzősködés, nekem mindent jelentett. Ha szomorú voltam, akkor azért azon segített, hogy kimentem az erdőbe és visszajöttem, akkor teljesen máshogy láttam a dolgokat. Nekem főleg ilyen érzelmi dolgokat pengedett a futás, az, hogy jobban éreztem magam, amikor visszaértem egy 15 km-es futás után, mint előtte. A programmal az egészséges életmód és a sport szeretetének népszerűsítését is célul tűzték ki, de megszólítanák azokat az aktív amatőr sportolókat is, akik ez ideig nem jártak futóversenyekre.
Szeretnek az emberek futni, csak sokan még nem jutottak el odáig, hogy ki is merjenek állni, tehát versenyezni merjenek. Mondom, szépen kimennek maguknak futni járdán, meg vagy az erdőben, vagy bárhol, de hogy maga hogy odájának megmérettetni magukat, azt kevesen merik megtenni. Úgyhogy szerintem nagyon közösségépítő hatása is van, meg tényleg az, hogy az ember az egészségéről fut. A pünkösdi félmaratonra várják az önkéntesek jelentkezését is, akik a szervezői munkába segítenének. Mindezek mellett a társadalmi felelősségvállalás jegyében a gyermekotthon megsegítése céljából cégek, vállalkozások támogatásában is bíznak. Természetesen nagyon várjuk azokat a cégeket, vállalkozókat, akik szeretnének jótékonysági akcióban feltűnni is, tehát hogy reklámoznák is magukat, mint adakozó cégek, vállalkozások, tehát mindenképpen nekik hirdetési felületeket is ajánlunk ezen a versenyen, és kiírjuk a támogatási összegeket is. Nagyon szeretnénk, hogyha ez egy kultúrát is teremtene itt a városban, és egy felelősségvállalásra is nevelne, mind itt élő polgárokat, mint pénzzelgazdálkodó szervezeteket. A Kadlót félmaratonon ugyan ingyenes a részvétel, de regisztrációhoz kötött. Így aki szeretne pünköst hétfőn megmérettetni, az június 2-ig regisztrálhat a program weboldalán.